Érezted már, hogy hirtelen elönt a forróság, mintha egy perzselő hullám söpörne végig rajtad? A hőhullám nem kérdez, nem kopogtat, csak rád tör váratlanul. A változókor egyik legismertebb és talán legbosszantóbb tünete a hőhullám. De miért történik ez, és van-e ellene hatékony megoldás? Erre keressük a választ ebben a videóban. Maradj velem a végéig, mert olyan természetes tippeket ajánlok, melyek ha nem is teljesen szüntetik meg a tüneteket, de mindenképpen megkönnyítik az életedet. Egy azonnal bevethető stresszkezelő módszerrel is megismertetlek, úgyhogy ne menj sehová, rögtön kezdünk. Egyik pillanatban még teljesen jól vagy, a másikban pedig úgy érzed, mintha egy láthatatlan szauna működésbe lépett volna benned. Egy forró nyári napon árnyékba menekülhetsz, bekapcsolhatod a ventilátort vagy a klímát, ihatsz egy hűsítő italt. De mit csinálj, ha a forróság belülről érkezik, akár télen is? A menopauza első tünetei közé tartoznak a hőhullámok, melyek hormonális változásokból és a hormonok szintjének szabálytalanságából adódnak. A klimaxos nők kb. 80%-a szenved tőlük. Általában néhány percig tartanak, pulzusszám-növekedést, stresszt és szorongást is okozhatnak, némelyeknél szédülés is jelentkezhet. A hőhullámot gyakran kíséri fokozott verejtékezés, és a folyamat sokaknál hidegségérzettel, borzongással zárul. Ezeket a kellemetlen tüneteket ráadásul naponta akár többször is tapasztalhatjuk, megnehezítve ezzel nappalainkat és éjszakáinkat egyaránt. A 40-es éveim elején éreztem először az éjszakai izzadást. Eleinte nem volt vészes, és nem is volt minden éjszaka, havonta kb. 1-2 alkalommal. Kis izzadás a mellkas környékén, és ennyi. Az ágy mellett készenlétbe helyeztem egy kis törölközőt, ha esetleg szükség lenne rá. Sokáig elegendő volt ez is, ráadásul napközben semmit sem éreztem, nem voltak hőhullámok szerencsére. Ez talán betudható annak is, hogy amint tapasztaltam az első izzadást, elkezdtem esténként zsájateát inni, ami sokáig segített is. Aztán egyik éjszaka arra ébredtem, hogy csuromvizes vagyok. Innentől kezdve a helyzet csak romlott. Vagy nem tudtam elaludni, vagy pár óra után arra ébredtem, hogy fürdök az izzadságban. Egy idő után már rettegtem az éjszakáktól. Na, gondoltam, ennek aztán felesett tréfa, ideje lesz kicsit utána járni a dolgoknak. Ekkor kezdtem el bújni az internetet, és utána olvasni, hogy milyen megoldások léteznek. Kizárólag természetes dolgokban gondolkodtam, amiket szeretnék most megosztani veled is. Első, figyelj az étrendedre. Dohányzás, koffein, alkohol, fűszeres ételek kerülése, hozzáadott cukrot tartalmazó ételek elhagyása. Ajánlott viszont tejtermékek fogyasztása, mint a tej, a joghurt, sajtok, melyek nagy mennyiségben tartalmaznak kalciumot, káliumot, foszfort, magnéziumot és D-vitamint is. Javasolt több hal, lazac, tonhal, lenmag fogyasztása, melyek omega-3 zsírsavakat tartalmaznak. Az omega-3 csökkenti a hőhullámok intenzitását. Ajánlott továbbá a gyümölcsökben, zöldségekben gazdag étrend követése, dió, magvak, olívaolaj fogyasztása. Ezek csökkentik a koleszterin szintet, védenek a szív- és érrendszeri betegségek ellen, valamint a testsúlyra is jó hatással vannak. Végül, de nem utolsó sorban felhívnám figyelmedet a megfelelő mennyiségű folyadék fogyasztására. A változókor alatt több folyadékra van szüksége szervezetünknek, melyet elsősorban jó minőségű vízzel célszerű pótolni. Napi minimum 2 liter folyadékra van szüksége egy menopauzában lévő nőnek. Ugye azt mondanom sem kell, hogy kerüljük a cukros üdítőket. Második, szellőztess rendszeresen, akár télen is. Úgy gondolom ez, ahogy nálam, úgy nálad is kézenfekvő.
Hallottam olyat, hogy valaki télen-nyáron minden évszakban nyitott ablaknál alszik. Én ennél fázósabb vagyok a hőhullámok ellenére is, úgyhogy csak módjával hagyom nyitva az ablakot. Viszont ha rám tör a hőhullám, jól esik egy kis friss levegő. Harmadik, rendszeres testmozgás. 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 Nem tudom, te hogy vagy vele, de én sosem voltam egy izgágva ember. Suliban a tesi órákat is utáltam. Különben is. Szeretek nyugodtan ülni. Minek az a sok ugra-bugra, nem igaz? Ha így is van, klimax alatt még inkább össze kell szedni magunkat, és mozogni kicsit. Miért is fontos a mozgás? Segít megelőzni a súlygyarapodást. A menopauza alatti hormonális változások az izomtömeg csökkenésével és a hasi zsírpárnák felhalmozásával jár. Ez azonban megelőzhető megfelelő mozgással. Mérsékli a szívbetegség és a cukorbetegség kialakulását. A klimax alatti súlygyarapodás súlyos egészségügyi veszélyei között szerepelnek a szív- és érrendszeri megbetegedések, valamint a 2-es típusú cukorbetegség kialakulásának kockázata. A rendszeres testmozgás ezeket is képes mérsékelni. Erősíti a csontokat. Az ösztrogén szint csökkenése a csontok gyengülésével járhat, növelve ezáltal a csontritkulás és a törések kockázatát. Mozgással viszont növelhető és karbantartható a csontsűrűség a menopauza idején is. A sport köztudottan javítja a hangulatot, képes a depresszió csillapítására, ami különösen hasznos lehet változókorban. Persze, mozgás és torna alatt nem kell semmi extrára gondolni. A tempós séta, futás, kerékpározás, az úszás nagyon megfelel ennek a célnak. Ez mellé vezess be pár perces súlyzós edzést, ami hozzájárul a testzsírarány csökkentéséhez, erősíti az izmokat, és segít még hatékonyabban égetni a kalóriákat. Akkora súlyzót válasz, amit már megérzel, de még különösebb erőlködés nélkül tudsz emelni. Az egyensúlygyakorlatok elősegítik a stabil testtartást és mozgást, csökkentve ezáltal a balesetek kockázatát. Olyan egyszerű gyakorlatokkal is próbálkozhatsz, mint például a fogmosás közbeni féllábon állás. Negyedik, stressztűrő képesség fejlesztése. Feltételezem, te nyugodt vagy. Nem igazán stresszelsz, nincs miért idegeskedned. Jó, ez csak irónia volt, bocsánat. Gondolom, te is sokszor vagy ideges, feszült, stresszes, mint mindenki más. A stressz és idegeskedés végigkíséri az életünket, úgy is mondhatjuk, társunk volt az évek során, és jelen van a mindennapjainkban. Fokozottan igaz ez a menopauza időszakában, amikor a fellépő hormonális változások ráadásul sérült önbizalmat és rossz kedvet is okozhatnak. A hőhullámok nagyon hasonlítanak a pánikrohamhoz, mindkettő gyors szívdobogással, valamint forróságérzettel és izzadással járhat. A klímax alatt fellépő alvászavarok és a fáradtság is kiválthat szorongást. Mivel csökkenthetjük ezeket a tüneteket? Sokat segíthet, ha elsajátítunk valamilyen relaxációs technikát, legyen az akár légzőgyakorlat, vagy éppen meditáció, mivel ezek bizonyítottan képesek csökkenteni a szervezetben a kortizol nevű stresszhormon szintjét. Ebből a szempontból a jóga is nagyon hatékony hatású a menopauzán áteső nők számára. Nekem például sikerült rátalálni egy meditációs klubra. Rengeteg meditációt hallgatok azóta is. Komolyan, sokszor ez tart életben. Lefekvéskor, ébredéskor, sőt, ha éjjel nem tudok visszaaludni, még akkor is hallgatom. Javaslom, nézz utána te is hasonló lehetőségeknek, de a videón végén megismertetlek egy bármikor, bárhol elvégezhető, egyszerű stresszkezelő gyakorlattal, úgyhogy maradj velem továbbra is. Utolsó javaslat hőhullámok csökkentésére: réteges, kényelmes öltözék viselete. Öltözködj rétegesen. Ismerős? Ezt a mondatot már gyerekkorunkban belénk verték, ami most változókorban még inkább aktuális. Nem hordok zárt, nehezen levehető ruhát.
Egyszer rövidujjú póló vagy felsőrész, ha szükséges, rá egy gombos vagy cipzáros hosszújú. Ha elönt a meleg, gyorsan ki tudom gombolni, vagy lehúzni a cipzárt, esetleg levenni. Jobb elfelejteni a műszálas anyagokat. Könnyű, légáteresztő, természetes anyagból készült ruhákat válasszunk. A len, a pamut jó megoldás lehet. Éjszakára a bő pamutpizsama jobb választás, mint a meztelen alvás, mivel segít a hő elvezetésében. Fontos az ágynemű is, itt is a pamutból készült a célszerűbb megoldás. Tarts elől egy váltás hálóruhát, hogy gyorsan átöltözhess, ha verejtékezve ébrednél. A legrosszabb időszakomban én nem egy, hanem 2 váltás hálóruhát készítettem az ágyam mellé, amire bizony sokszor szükség is volt. Te milyen öltözetet hordasz, ami elviselhetőbbé teszi a hőhullámokat? Extra tipp, nem árt beszerezni egy legyezőt. Nem vicc, tényleg nagyon sokat segít minden évszakban. Nekem múlt nyár óta van egy egyszerű legyezőm, ami sokszor nagyon jó szolgálatot tesz. Most pedig következzen az ígért stresszkezelő gyakorlat, mely bármikor bevethető, ha szükséges. A gyakorlat a következő. Figyeld meg a környezetet, lényegtelen, hogy éppen hol vagy. Akár a természetben, az utcán, otthon vagy a munkahelyeden. Próbáld minden érzékszerveddel megtapasztalni a téged körülvevő hatásokat. Tegyél fel magadnak kérdéseket. Mit hallok magam körül? Autók zaját, fák susogását, madarak csiripelését, számítógép zúgását. Milyen illatot érzek? Virágillat, eső utáni fű illata, esetleg benzingőz szaga. A bőrömön milyen érzéseket tapasztalok? Szél simogat, nap melegít, stb. Mit látok magam körül? Ahogy kutyát sétáltatnak, madarak szállnak, autók közlekednek, vagy emberek beszélgetnek. Ahogy válaszolunk a kérdésekre, előbb-utóbb tapasztalni fogjuk, hogy megnyugszunk, légzésünk lassul, pulzusunk ismét normális lesz. Ezt a technikát bármikor elvégezhetjük, ha szorongunk, stresszesek vagyunk, idegesek vagy dekoncentráltak. Egyszerűen segít visszatérni a jelenbe, és hogy ne blokkoljon le az agyunk egy érzelmileg erősen felkavaró helyzetben. Az előbb felsorolt természetes megoldásokon kívül gyógynövényeket és étrendkiegészítőket is kipróbáltam, de az egy másik, hosszabb téma. A következő videómban szeretnék beszélni róla. Nálad mikor jelentkeztek először hőhullámok? Milyen megoldásokat alkalmazol? Használnak? Sikerült megszüntetni a problémát, vagy még mindig keresed a megoldást? Írd meg kommentben, és oszd meg személyes tapasztalataidat is. Ha részletesebben szeretnél tudni a változókorról, és még nem láttad, ajánlom figyelmetbe korábbi videómat. Ha tetszett a videóm, lájkold, iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a csengőt, hogy időben értesülj az új videóm érkezéséről. Ha van olyan barátnőd vagy ismerősöd, aki szintén hasonló tünetekkel küzd, kérlek, oszd meg vele ezt a videót. Lehet, hogy pont erre van most szüksége. Találkozunk a következő videómban, addig is vigyázz magadra, teljenek varázslatosan a napjaid!